Március vége van. Felébredt az alvó világ. Megjelent a pimasz kikerics, és a szűzies hóvirág. Vajudik a természet, egy másik gúnyát szül. Boldogan dobja le a fehéret, és lüktetőn újra zöldül. Halni készül a tél, megadja magát lassan a kikeletnek. Zuzmorák az ablakomon búcsút integetnek, a napsugár körbe udvarolja a frigid jégcsapot, s megsimogat a földben minden szunnyadó magot. Ébresztő! Énekli egy fülemüle a fülembe, belopja a reményt fáradt öreg szívembe. Mi nagy ereje van a megújulásnak? Nincs már helye a búnak, a szomorkodásnak. Mert addig udvarol, addig hízeleg a tavasz, hisz oly fondorlatos, oly ravasz. Addig járja a termékenység önfelett táncát, míg a tél végül beadja karcsú derekát. S a vízátka megtörik, a faágai felengednek, szerelembe esnek a napfénnyel, és kirügyeznek. Kertünk végébe a kis patak jege meg-megrepedez, a fagyos eresz is elveszti az eszét, és lassan csorogni kezd.